itt vagyok, Alex, a mai videóban. Megint hárman leszünk. Ugye Icy Penguin, meg X-Tacos. Most X-Tacos! De! nem is tudod kimondani a nevünket! Te! Mit beszélsz? Mit nézel? Sajnos én most nem tudok játszani, majd cserélgetünk Icy Penguinnel. És szerintem meg fogom változtatni a nevemet. Az lesz a nevem, hogy Icy Bear, de még nem biztos. Még marad az X-Taco pár napig. Na és akkor ma Icy Penguin tudja, hogy mit játszunk. Hát tudom, te nem mond, mint te. Fingot azt játszunk. Aki nagyobb az fingig, azt játszunk. Bocsánat, ezért nagy hangért. Mindjárt leveszi Icy. Icy! Ja, igen, és az én házamban vannak. Icy Penguin házában vagyunk. És van PS5-je a Palinak. És azon szoktam játszani. Bomboklátó! Tesó, fejezzétek már meg. Mindjárt tesó. Mindjárt ki neked mondod a levegye. Kettes. Ezt mondani? Gyíri már. Hát oda, bára. Hallod? Bára. Icy Majd egy Penguin. Na, Jön Alex. Itt van. itt vagyok. Ám otthon. Csak 15 perces lesz a videó, már bocsánat. Igen. Igazolást kell csinálnom. Hát tudja mi. Addig ezt kell kitítani. Azaz! Megjátszottam magamat, és így mit játsz? Megsúgom ezek hülyék. Ahogy te is! Mondjad újra. Ezek... Mi van? Ez egy hotel! És ez ugyanolyan, mint az a szorítás. Sziasztok, hívod! Ez Icy Penguin, ez ugyanaz, mint az tudod? Az az Animal Hospital. Először szabad meg a lábam. Először szakd meg a lábam. Ja, tartson már be. Na és akkor ugye eszünk egy kis 21 éves, Gengan Harrison, broken left leg. Ja. Stop wasting my Mi time. van? Mi a szar? Te hol vagy, Alexandra? Ne csúfolja, mert adok egy pofont és Can you be any lefekszem. Ja, hol ott ütök. Ace! De... Menj már! De megy a stamina. Mi az? Most mi a baj? Ez nagyon rossz. De ez ugyanaz. De ez horrorabb. Amúgy igen, meg itt jobban van meg. Én adod. Mindjárt Icy Penguin. X-Taco. A Pistikén, hadd szerezzenek meg bahát, adja. Hát adok én neked egy potot, a tegekre, úgy adok én neked. Amúgy itt vagytok, srácok. Srácok, itt vagytok, ezt nézzétek meg, ha jó. Még hogyha Szán is csinálja. Na, nézzük. Impostor chat. Nem, hát adok én neked egy potot. De. 36 fokos. Az jó, az jó. Mi is lázad. Ja, az ilyen éjjelű, tudod. Mi a staminál? Kötés kell! I know
this button! Alvin! Bazeg úgy megijedtem. Én nem. Persze, Alexon. Befogtad? Ez már be. Ó, még több. Bazd. Ja, semmi. Ilyen. Bocsánat, ez... Harmadik, ez a harmadik. Ez vág már ki. Jó, ez vág már ki. Na. Itt van Mona Lisa. Jaj, hagyjam el is közé. Hogy nem lát? Olyan, mint az izébe, egy rendes ilyen filmben. Nem? De majdnem meghaltál. Az mint az. És mi az? De meg kell izélni. Óra is van benne. Szív már ki a vérét. De miért dobog a szívem? Hát ámen! Na. Eltölted a csontját, ICP-nek. Állítja visszafele. Na nyomjad! A szívét nyomni kell! Ha-ó! Mi? Nem kell! De nyomni Nem kell! meg fog halni! Nyomjad! Nyom! Nyomja! Hogy tudta azt a izét? A négyszöget! Négyszög? Ó, tényleg. Így nyomogatom! Akkor ámen, nyomjad! Meghalni. Na, még ott dobog. De lefogy! Most nyom meg. Most nyom meg a szívét. De mi kell neki? De... Hanyas nézve? Hanyas a pulzusa? Akkor... Nincs a flashlight. Ott van valami. Hol? Ott a sarokban. Amen! Io ma ti sbatti da vedere esami. Amen! Nagyon jó játék. Én azt mondja, hogy going crazy. Amen? Hagyjam a békét. És Vele mit csinálja? kös velem. Este 12 van. Esküszöm, nyakon fogom vágni. Nem? Köszönöm. Békélj. Ez nagyon... Ez nagyon jó játék. Jó, hol jártok? Nekem a sarokban valami ott van. Menj oda. Ma megint? Én mindig. Hát meg mindig ott van. Gyere ide, te kutya! Nincs itt. Most már nincs. Mert elijesztetted. Kezdte. Na, kösd már be a lábát. Akkor meg... Csinálj felé. De miért piros? Már olyan. Glad that's over. Az mi? Azt arról, úgy beszartam. Én is. Nekem semmi se volt. Doritos. Doris. Menjél már kifelé. Miért pont én? Jaj, ez. Ó! Sebben kéne beszélni. Most játszatok én? Tátozta, Excuse me, I Most need help now. Csak adok be, verjem meg ti. De Icy Penguin. Esküszöm, mindjárt kiküldöd a De kamerát. Icy Penguin. Jó. Milyen penguin, ha Someone menjél hurry már up, be ready. kopikbe.
Na, ott jötted már. Nézem. Doris Box. 30. Doris Box. Az a neve. Halljátok, szerintem... Mi most... Nem pittugjál már, mert Esküszöm, pofán váglak. Mi szerintem most Mi most szerintem ezt letesszük ezt a videót, mert ha nagyon horror játék. Látjátok, na, is még 4 percig folytatjuk, de látjátok az videó elején ott a játéknak a nevét, azt mindenképpen írjátok be, és próbáljátok ki. Ja, amúgy. Én úgy megijedtem, srácok. Aki mely a animálhoz Mondta, és ő a kezem animál van tőle. Látod a lábát? Hát, az előbb is úgy volt. De melyik csenget? Mi a van? What is that? Amúgy csak rátok jön a izé. Te nem láttad? Nekem nem jön. Hát jó van, mert tiszta baggos vagy. Hát Melyik a második? Csináljad már vele. Ugye nézzük, hogy Wow. én itt addig mutatom őket a Mit videóban, csinál? mit csinálnak. Ugye a Robloxban. 36,5 az tökéletes. Bocsánat, uraim, hölgyeim. Fú, nagyon megijedtem. Kerestem, mit kell? Ah! Itt volt. De csinálja. De mit kell? Add már ide azt a... Ja, ezt rá kell kötni. De ti nagyon beszartatok ettől. Hát te tiszta laggos vagy, mit beszélsz? 56, 57, 54. Valaki kopogol! Alex, nézd már meg! Na császtok. Sziasztok!